Ez itt Jyväskylä, egy olyan kép a falon, amely tulajdonképpen egy közhely. A város felhőben van, néhány ház, vagy egy víztorony kilátszik a felhőkből. Ez a kép a szobánk falán található. Megyünk kicsit tovább, én is látszom benne. Egy másik kép, ez a víztorony Vesilinna. De nem is ezért készítettem ezt a felvételt, hanem a következő fantasztikus két kép miatt. Ez a konyhában található, és nem más, mint Donald kacsa. Megy a tengerparton. Ez talán még feldolgozható, de a következő kép az valami elképesztő. Ez valamilyen virág sziromban alszik maga Donald kacsa. Aki tudja, hogy ki készítette ezeket a képeket, és miért pont Donald kacsa a főszereplője, az nyugodtan írja meg. Van itt valami évszám és név, de én őt nem ismerem, kicsoda. A finnek imádják a képregényeket, és ezért Donald kacsa jön-megy ezeken a képeken. Ezzel a fantasztikus képpel búcsúzom most.